Lejátszott első edzőmeccsét a Bajnokok Ligája selejtezőre készülő Budapest Honvéd, szombaton a déli órákban az NB1-be feljutó Balmazújvárost fogadta a Bozsi stadionban. Az első félidőben a hazai csapat uralta a játékot, a 34. percben azonban egy szabadrugás után mégis a vendégek szereztek vezetést Fekete Ádám révén. Sőt, nem sokkal később másodszor is betaláltak a Honvéd kapujába, ismét rögzített szituáció után. A Honvéd védői két embert is üresen hagytak a 16-oson belül, a labdát azonban a mélységből érkező Bólentrólan jutott a kapuba. Az ember egy bajnok a 43. percben szöglet után Koszta Márk kapás lövésével szépített, majd a balmazolvárosi védő 16-oson belüli kezezéséért büntetőt, amit Lánza Fámi értékesített. Ezzel az első fél idő 2-2-vel zárult, és miután a másikban nem esett újabb találat, ezett a végeredmény is. Úgy érzem a játékon, ez látszódott, hogy kicsit fáradtabbak vagyunk, ugye felkészülés közepe van, kicsit fásultabb a társaság, egy-két hiba volt a játékunkban, de úgy érzem, hogy tényleg edzésként kell felfogni, és ez jól sikerült. Tényleg két pontrúgásból szereztek gólt, az tényleg koncentráció hiányát mutatja, de úgy érzem, hogy tudtunk javítani, ugye szereztünk gyorsan két gólt, ezt a másik fél időben sem sikerült újabb találatot szerezni, de bizakodó vagyok a mérkőzések kapcsolatban és a jövővel kapcsolatban, hogy tényleg a többi, ugye megy a felkészülés, egyre jobb formában fogunk kerülni, és remélem a majdnokliga selejtezőre minél jobb állapotba fogunk kerülni. Két okból is elégedett vagyok a mai edzőmeccsel. Végrehajtottuk az összes feladatot, amit elterveztünk, nyomást gyakoroltunk az ellenfélre. Másrésztről mindenki játék lehetőséget kapott, így képet kaphatunk a játékosok állapotáról. Szóval elégedett vagyok. Hogy tetszett így az első edzőmeccsen a játék? Egy hete dolgozunk együtt, én azt gondolom, hogy ez az idő azért nem elegendő sok mindenre, de arra elég volt, hogy a védekezést gyakoroljuk, a védekezés különböző elemeit, és ezek az elemek ma jól működtek, hiszen ugye mind a két gólt pontrugásból kaptuk, ami egy teljesen más része a mérkőzésnek. Ugye az NB1 rajtjáig még van egy kis idő, mennyire fog formálódni a Balmazújváros kerete, lesznek a új igazolások, távozók? Egy pár játékosra mindenféleképpen szükségünk van, reméljük, hogy érkezik is egy pár, és meg tudjuk tartani ezt a csapategységet, ami eddig megvolt, reméljük, hogy olyan játékosokat találunk, akik beleillenek ebbe a képbe. A Honvéd soraiban régi ismerős is felbukkant a mérkőzésen. Brazil Danilo korábban másfél szezont játszott piros-fekete színekben, és most akár újra visszatérhet Kispestre. It's not for a trial game. Nem próbajátékon van, szeretnénk leszerződtetni, ezért látni akarom, milyen állapotban van fizikálisan, hiszen régóta nem játszik. De van időnk arra, hogy a fizikumát felépítsük, mint tudjuk, remek játékos. Szóval szeretnénk, ha a Honvédban játszani. A Honvéd player. I cannot tell you. Egyelőre nem tudom megmondani a BL selejtezőig, mennyiben változik a Honvéd kerete, most azokkal dolgozunk, akik itt vannak a csapattal. Napról napra kell haladnunk, jelenleg minden rendben zajlik. Ja, a belsővel ellen fogtok játszani, mit tudsz erről a csapatról? Hát igazából a Európa Liga tavalyi csoportkörében nagyon jól szerepeltek, az Intert oda-vissza megverték, tényleg jó eredmények vannak, jó játékosaik, a jegyzettebb csapat, mint mi vagyunk, de úgy érzem, hogy tudunk meglepetést okozni, tényleg ők is 11-en fognak játszani, mi is 11-en fogunk játszani, megmutattuk már, hogy képesek vagyunk csodára, és akár a videóton ellen sem minket tartottak esélyesnek, de ott is tudtunk nyerni, és hát erre tudunk építkezni. We know that it's a very strong team with a lot of international players. A Hapoel Virsava nagyon erős csapat, tele minőségi légiósokkal. A július 12-i első meccsig mindent megteszünk, hogy a lehető legjobban felkészüljünk ellenük, és bízunk a jó eredményben. Do everything to prepare us very well and hoping for a good result. A hazai meccset a zárt kapu mögött játszatok, erre hogyan készültek fel? Hát még nem tudjuk, mert ez elég nehéz lesz, hiszen egy ilyen fontos meccset szurkolók nélkül játszani, az tényleg hátrány hazai pályán, de hát ez lesz a szituáció, ebből kell a maximumot kihozni.